képviselőcsoportból. Parancsoljon, képviselő. Kérem, tisztelt képviselőtársaim, figyeljék a képviselőasszony felszólalását. Különbnek lenni, ezekkel a szavakkal nyitotta meg Sólyom László a május 14-én az országgyűlés ülését. Önöknek ez úgy látszik, hogy nem sikerül. A lelkiismeretükre szeretnék appellálni. Ugyanis Lázár képviselőtársam az indoklásban világosan elmondta, hogy valójában nincsen szükség erre az alkotmánymódosításra, hiszen az AB határozata lehetőséget ad a tárgyévben kifizetendő különadóra. Ezért akkor valójában miért is van szükség erre? Jó törvényt kéne csinálni, meg kéne oldani a problémát, és nem alkotmányt módosítani. Nagyon sokat mondó, hogy amikor a Harag Péter ma délután napirend előtt a lelkiismeretükre appellált, nem volt senki, aki válaszoljon neki, és ezen a részen nem tapsolt senki. Az önök lelkiismeretével el kell tudni számolni, akkor is, hogyha úgy érzik, hogy most lendületben vannak. De ez a forradalmi lendület, ez ki fog hunyni egy ponton. Számtalan kétségbeesett jelzést kapunk jó érzésű, tisztességes fideszesektől, KDNP-sektől, hogy ezt nem bírják magukévá tenni, ezt a törvényt. Önök nem egy légüres térben kormányoznak, azok a polgárok, akikre hivatkoznak, azok nem erre szavaztak. Nagyon sokat mondó, hogy Navracsics Tibor nem ült be ma délután napirendire válaszolni, és Rétvári Bencét küldte, úgy látszik fiatal korára tekintettel ő magáévá tudta tenni ezt a forradalmi lendületet. De önöknek vissza kell menniük a választóikhoz és megmagyarázni, amikor azt mondják, hogy ezt nem az én nevemben csinálták. Köszönöm.